Nagyon jól indult a győri állatkert számára 2022, ahová az idei év első hétvégéjén több ezren látogattak el, hogy kikapcsolódjanak. Ehhez persze kellett a tavaszi időjárás is. A mostani hétvége egy több ezres hétvége volt, ami szerintem nem is tudom, hogy az én elmúlt 20 pár évben előfordult ehhez. December legvégén, január elején, de hát 18 fok se nagyon volt ebben az időszakban még. Sütött a nap, és az embereknek ilyenkor azonnal eszébe jut, hogy jöjjön ki az állatkertbe. Úgyhogy nekem azt hiszem, hogy az a feladatunk, hogy ezt mindig ott lebegtessük, mindig részben tartjuk, hogy na, kisütött a nap, gyertek, mutatunk valami újat. Hiszen nálunk mindig történik valami. 2021 a koronavírus miatti szigorítások ellenére egy igazi sikerév volt. A látogatók körében pillanatok alatt népszerű lett az új elefántház és a pingvinek kifutója. Az állatkert életében a 2019-es év volt az utolsó teljes év, amikor közel 180 ezer látogatót vezényeltünk le az állatkertben. Ez egy évről évre ívülő, egyre nagyobb látogatói létszám. 2020-ban ez nagyon visszaesett. 2021-ben a 2019-es év elejéhez képest, tehát az év első 120 napját zárva töltöttük, veszítettünk 50 ezer látogatót, ennek ellenére az év végére elértük ugyanazt a látogató létszámot, mint 2019-ben. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy egy sikerév volt ez az állatkert életében, de hát nem volt ezt annyira ördöngös dolog összehozni, hiszen pingvineket, elefántokat mutattunk be. Ez volt egy 5 éves fejlesztési ciklus utolsó állomása, és talán most tettük föl a koronát az egész történet tetejére. A tavalyi fejlesztések tehát megérték a befektetést. A pingvinek medencéjénél és az elefántháznál töltik a legtöbb időt a látogatók. Ha fognék egy stopperórát, és megnézném azt, hogy egy átlag család az állatkertben mennyi időt tölt a pingvinek medencéjénél, és mennyi időt tölt például az elefántok környékén, akkor fognám a fejem, hiszen azért a két beruházás nagyságrend között lényeges különbség volt, tehát az elefánt az egy milliárdos nagyságrend, a pingvin az egy pár százmilliós nagyságrend, viszont a pingvineknél legalább annyi időt ott vannak. Nagyon szeretik az emberek a pingvineket, úgyhogy ez egy nagyon jól sikerült döntés volt, de aztán utolértük magunkat az elefántokkal, hiszen a tréningekkel pedig sikerült annyira érdekessé tenni az elefánt bemutatót, hogy most már ott is legalább annyi időt eltöltenek. 2022-ben újabb meglepetésekkel várják majd a vendégeket, és további bővítésekkel lesz még színesebb és változatosabb a győri állatkert.